Sziasztok, én Pecit vagyok, és máma ebben a részben egy command blokkos parancsot fog bemutatni, ami segítségével tudtok ilyen széket, asztalt és ilyeneket csinálni. És ez egy részt mutatom be, amit tudni kell róla, azt amint eljön, megmondom. Na akkor, a parancs 28.000 karakterából áll, szóval kint lesz egy weboldal linkje a leírásban, mivel majd ezt megtudjátok. Meg Ctrl-C, Ctrl-C, B, azt bemásoljátok, azt elég egyben is itt van. Hát, ja, elég hosszú. Nyomjuk meg a gombot, tehát hogy be fog ezt logolni a videót, nézzük. Igen, egy pár gombot, elmegyünk messzebb, igen, megépül, igen. Amúgy egy a közelvíz akkor eléggé laggol, szóval laggot azt okoz, most leszállok, mert átmentek, mert leszállni a lag miatt. Jött FPS, és nagyon jó. Megcsinálja. Várni kell vele. Igen, ma készül. Így néz ki, megnyomjuk. Amit csináltunk az elistűmmel, mert tudod csináltuk, hogy lesz pannol. Egy csináljátok a Pelamon mappotokban, ez lagot okoz, ilyen előbb mondtam, mert lehet, hogy hát kitörli azt, mit csináltok, mert az generálja le. Ez egy szép nagy rendszer. Na akkor, itt a get item. Igen, megkapjuk, ugye, ezek angol vannak a nevek. Igen, na. Ugye itt vannak a spawn tojások. Először van egy ilyen szép székecske, rá tudunk ülni, úgy vonatra, shift-tel meg kiszállni. Amúgy ezek rendes Minecraft-os blokkok, szóval nem, semmi mod, nincs mod, nem kommandokkal. Amúgy 1.8-ban csináltok, mert 1.7 alatt nem fog jól lenni. Ugye ez a szép izé, nagyon menő, nem tetszik. Van ez, nem tök jó, ilyen, ugye át lehet rajtuk így menni. Ez egy csontot például, meg van ez a like, hogy fölre van téve a blokk, azt nem tudjátok kicserélni. Szépen ez könyves polcra. Itt a tévé. Ja. Elég jók. Nagyon jó dizájnok, meg ilyenek. És ugye próbálunk írni simán kézzel, ez nem fog összejönni soha. Próbálhatom, nem fog. Itt ez a, ezzel viszont már ki tudom ütni. Van mikor viszont be fog buggolni, hogy például itt is, hogy nem törli ki, hogy lassabban vagy, nem tudom ilyen. Ugye oda kell hozzá, hogy akkor törölje is ki. Gyakorlatilag nem tudjuk közelebb még kitörni. És például itt nem akar kitörölni. Nem kitöröltem. És ugye ezt nem tudjuk eldobni a Q-val, ahogy el tudod dobni, mindig visszajön rá is látni. De viszont ha ugye ez, ugye kitöröljük ezt az egész rendszert, nem fogom kitörni magát egyre. Akkor megpróbálok egy leírni, ilyenek lesznek már csak. De amúgy összeszik a széket, és kitörjük a szék ugyanúgy ott lesz, lehet majd minden ilyen. Ez a backstory, ezt is meg tudjátok dobni. Szóval egy elég jó parancs. Használhatok egészséggel, most tudjátok mutatni, amúgy tudom nagyon sokáig nem volt videó. Ennek az oka az, hogy hát vettem fel, de baki. Maradjunk ennyibe. Úgy társfőzőket bármikor el tudjátok dobni. És kidobom ezt is. Hát akkor PC-t egy voltam, a szép line skinbe, ugye ez 1.8 upskin. Na, sziasztok!